Üdvözlöm Önöket, Szebeni István vagyok, nézzük a mai témáinkat. Segítség gombnyomásra, a magyar nyomkövető rendszerrel védik a román postásokat. Csak egy gombot kell megnyomni az övön hordott GPS-en, és a 112-es segélyhívószámon jelzi, veszélybe került a postás. A szolgáltató a csendőrséget riadóztatja, és ők néhány perc alatt a jelölt helyszínre sietnek. Amióta egy magyar cég által gyártott nyomkövetőkkel szerelték fel a romániai postásokat, szinte megszűntek az ellenük elkövetett bűncselekmények. Csak egy gombot kell megnyomni az övön hordott GPS-en, és az a 112-es segélyhívószámon jelzi, veszélybe került a postás. A szolgáltató a csendőrséget riadóztatja, és ők néhány perc alatt a jelölt helyszínre sietnek. Mondja a Csíkszeredai Postahivatal egyik alkalmazottja, azt is hozzáfűzve, hogy ő szerencséjére eddig sosem szorult a GPS-es segélykérőre. A szintén önvédelemre használható könygássprayre viszont igen. Használtam már a kutyáknál. A kutyákat is elűzi. Általában reméljük, hogy sose lesz szükségünk rá. De a legjobb védekezni. Minél gyorsabban végezni a munkát, és nem menni olyan helyre, ahol látod, hogy... Szóval már általában ismerjük az embereket. Másfél évvel ezelőtt a Csíkszeredához közeli Csíkszent Miklós postása azonban bajba került. Miközben a nyugdíjakat vitte házhoz, a falu egyik kis utcájában fényes nappal leütötték, és elvették tőle a pénzt. Azóta is fél, ezért kérte szemből ne filmezzük. Akartam fordulni hátra, megütött, csak akkor fogtál ugye szájmot, csak akkor kihabaltam én. Arra még emlékszik, hogy a taskát a vállamról lehúztak. Azóta sem a pénz, sem a tettes nem került meg. Hogy többé ilyen ne történhessen, a posta egyezséget kötött a rendőrséggel. A nyugdíjak kézbesítése napján rendőrök figyelik, segítik a postások munkáját, mondta a Hargita megyei posta vezetője, aki arról a napokban készült felmérés eredményéről is beszámolt, amely a GPS-ek hatékonyságát elemezte. Nem elég hatékonynak bizonyult ez a dolog, és a központi posta gondolkozik azon, hogy ezt a módozatot felszámolja. Például, ha a tömbházba bemegy, akkor például jel nincs. Ha a drágán bérelt készülékek mindenhol zavartalanul is működnének, amíg a segélyhívóra válaszoló rendőrök a helyszínre írnek, addig a támadó a pénzzel együtt kereket oldhat. És gondolkozik a központi posta azon, hogy egy más módozattal, ahogy van a Magyar Postánál, hogy vannak azok a táskák, ami folyadékot tartalmaznak, és ilyen esetben megtámadják, akkor az a folyadék kijönnik, és a pénzt megszínesíti, tehát használhatatlanan teszi. Az újabb biztonsági technikák alkalmazási lehetőségeit tehát most elemzik. Addig is marad a vészjelzőhely azonosító. Ezt azonban Romániában nem csak a postások használják biztonsági intézkedés gyanánt. Ehhez hasonló szerkezeteket szereltek fel a gyakran illegálisan megcsapott kőolajvezetékekre is. Vendégem a stúdióban Szakács Ferenc szakértő. Üdvözlöm! Jó estét kívánok! Mennyire drága ez a módszer? Attól függ, hogy kinek drága, meg kinek olcsó. Akkor úgy kérdezem, hogy az előző bejátszásban láthattuk, hogy ugye a postások ilyet kapnak, akkor egy postásra levetítve ez mondjuk mennyibe kerül? Hát mondjuk évi 400 euróban. Ebben benne van az eszköznek az ára, és benne van a szolgáltatásnak az ára. Szolgáltatás, hétköznapi GSM szolgáltatás, abból is egy olcsó fajta, csak adatátvitelről van szó. Ez azt jelenti, hogy a romániai postások használnak ilyet, a Magyarországon a postások nem használnak ilyet. Nem próbálkoztak a postánál? Hazudnék, azt mondanám, hogy nem. Próbálkoztunk, valószínű, hogy ez egy későbbi időpontban kerül majd sorra. Ez a technológia, vagy valami más. Beszéljünk egy picit erről a kis kütyűről. Mekkora ennek a hatékonysága? Mennyire biztonságos ez? Hát ez egy professzionális verzió, mint például kibír egy terepjárót, hogyha átmegy rajta, kibírja, hogyha beleesik a vízbe. Ez mit jelent? Tehát mit tud ez a kis valami? Ez azt jelenti, hogy egy postásnak övén kellene hordja, ott is hordják általában, és kb. 48 órát bír egy töltéssel, és világszinten bárhol van, ezt kb. 10 méteres pontossággal meg tudjuk mondani, hogy most itt tartózkodik, és hogyha megnyomja az oldalán ezt a kis gombot, akkor 0,7 másodperc alatt egy bukaresti diszpécser központban már riasztás jelenik meg, ugyanúgy a területi diszpécser központokban is, például Csíkszereda környékén gyanítom, hogy Marosvásárhelyen van egy ilyen központ, és másfél percen belül egy rendőrségi
autó elindul a helyszínre. Ez miben különbözik más GPS-ektől? Nagyon sokban különbözik. Ez kimondottan professzionális személybiztonsági eszköz, ami azt jelenti, hogy például épületeken belül is nagyon gyorsan kap jelet. Tehát meg tudjuk mondani, ezt valóban nem tudom megmondani vele, hogy hányadik emeleten történt. De meg tudom mondani azt, hogy Csíkszereda, Virág utca 12. második emelet. A második emeletet nem tudom megmondani. A Virág utca 12-ös lépcsőházat meg tudom mondani. Hát én azt gondolom egyébként, hogy ez szerintem nagyon különleges dolog. Azt elárulhatom a nézőknek, hogy egész nap nálam volt. Hát most késztények elé kéne állítanom, gondolom tudja, igen, hogy nyilván meg fogom kérdezni, hogy hol voltam ma, és erre konkrétan meg fogja tudni azt a választ is mondani, akár, hogy hány méter magasan, vagy hány méter mélyen? Hát másodperc szinten meg tudom mondani, hogy hol volt, és kb. 10 méteres pontossággal, és a magasságot azt... Azt látjuk, az én jeladóm akár most? Így van, ez az, és egy gyors lejátszás. Remélem nem ilyen sebességgel járt Budapesten, mert ez 300 felettit jelentene. Ez egy gyors lejátszás, és lehet látni azt a csúcsot ott alul a görbén, az a Gellért-hegy. Azt is lehet látni, hogy nem sokat időzött a Gellért-hegy tetején, hanem egyszerűen fordult vissza és jött le túlsó felén. De másodperces pontossággal meg lehet mondani, mikor volt a legmagasabb ponton, 210 akárhány méter magas. Ez azt, hogy folyamatosan kapja a jelet, és önök folyamatosan rögzítik ezeket a jeleket? Nem, mi rögzítjük, a világ egyik legnagyobb biztonsági cég az, aki ezt a szolgáltatást adja a román postának, és hozzájuk napi kb. 600 millió adat esik be, arról az átlag 6000 postásról, aki egy adott nap dolgozik. Ez az aktív postásoknak amúgy több mint 90%-a naponta. Még csak egy gyors választ kérek, meg tudják előzni a bűnözőket? Nem. Nem tudjuk megelőzni. Tudjuk védeni a postást olyan szinten, hogyha ő veszélyben érzi magát, akár a kishölgy, aki a kutyáktól félt. Ő meg tudja nyomni ezt a gombot, és átlag 4 percen belül segítséget kap. Bocsánat, félretett, technikailag meg lehet előzni őket? Én nem hiszem, hogy mostanában meg sikerül előzni. Lehet csökkenteni a veszélyt, lehet védeni a postást. Nagyon szépen köszönöm, hogy befáradt a stúdióba. Én köszönöm lehetőséget. Köszönöm a figyelmüket, mindent viszontlátásra.